A mi hazánk azonnali megoldásokat szorgalmaz a magyar agrárium megmentése érdekében. Mint az ismeretes, a magyar agrárium szereplőinek már nem csak a szélsőséges időjárással, nem csak a megnövekedett bürokráciai terhekkel, nem csak az új támogatási rendszerrel, vagy épp a nagyon szigorú növényvédelmi előírásokkal kell megküzdenie, hanem bizony már a komoly gondot okozott a behozatali termékek versenyképtelené tétele, hiszen egyszerűen a hazai termékek nem tudnak versenyképesen a boltok polcaira, vagy a piacra a felvásárlókhoz kikerülni. Éppen ezért a Mi Hazánk mozgalomnak a javaslata az, hogy mielőbb behozati tilalmat kell elrendelni, nem csak Ukrajna felől, hiszen láthatjuk, hogy a tegnapi nap egy olyan botrány robbant ki, miszerint az ukrán gabona továbbra is érkezik hazánkban, csak már éppen moldáv gabonaként, vagy Románián, vagy Szlovákián keresztül. Így gyakorlatilag nem érte el a behozati tilalom a célját, hiszen a magyar piacot ugyanúgy tönkreteszi, ugyanúgy ellehetetleníti a magyar agrárium szereplőit, ez pedig, hogyha tovább fog folytatódni, akkor sajnos a vége az lesz, hogy a magyar agrárium szereplői azok gyakorlatilag abba fogják hagyni a tevékenységüket, hiszen nem éri meg termelni. És itt már nem csak a gabonáról beszélünk, vagy nem csak arról 24 termékről, amire az agrárminiszter úr és az agrártárca újra behozatali tilalmat hirdetett meg, hanem sajnos például a fűszerpaprikát, a dióféléket, tojást, a csirkehúst, vagy bármi más terméket is meg lehet említeni, hiszen egészen egyszerűen óriási kínálat van más országoknak ezekből a termékekből is. A hazai szereplők pedig nem tudnak vele versenyezni. Láthatjuk a lialma termelőknek a veszőfutását, és láthatjuk azt, hogy gyakorlatilag az agráriumban most már egy olyan időszak alakul ki, ami sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy befejezésre kényszeríti a legtöbb gazdát, hiszen a tavalyi aszályos év után az idei évnek a viszontagságai, ezeknek az áruknak az országba történő beözönlése, ezek mind-mind kiszámíthatatlanná teszik a termelést, és hát most már azt látjuk, hogy minden egyes ágazat veszteséggel fogja zárni az évet, veszteségből pedig nem lehet megélni, nem lehet a családot eltartani, éppen ezért le fogják húzni a rolót ezek a gazdálkodók. Mi Hazánk mozgalom a jelenlegi agrártárcának az álláspontjával és állásfoglalásával ellentétben viszont azonnali lépéseket sürget, mi nem a külföldi behozott árukra alapoznánk a gazdaságot, mi nem multinacionális cégekre alapoznánk a gazdaságot, hanem a magyar agrárium szereplőire és az erre épülő feldolgozóiparra. Éppen ezért mi mindenképpen azt szeretnénk, hogyha a behozati tilalom az egy szélesebb körben lenne kiterjesztve, és megpróbálnánk megmenteni a magyar gazdálkodókat, legalább azokat, akik még a mai napig is ezt a nagyon nehéz megélhetési formát művelik.